Sziasztok, köszönjük a kérdéseket. Bla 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 bla. Térjünk a lényegre. Jönnek a válaszok. Első. Rencsik Márk úrtól. A pálmafa tegnap mi volt? Újra. Szerintem is. Ferenci Laura kért véleményt. Hát ezelőtt 1,5 éve, 1,5-2 éve rendesen félreismertelek. Igen, de igazából de egy nagyon rendes lány vagy, és örülök, hogy így jobban megismertük most egymásnak, stb. Már így nem. És stb. És örülök, hogy a Jankóba hagytam egy utódot. Én nem ismerlek. Rövid válasz. Röviden és tömören. Hol Evelyn is kért véleményt, és azt kérjük. Hú, na jó. Hát véleményem az van. Jók is és rosszak is. Maradjunk a jókkal. Cuki aranyos, mondhatni ékertesó. Néha idegesítő, de jó fej, hülye, ezt bírom. Hát röviden ennyi, mert még mondhatnám. És kedvenc tantárgy, nincs olyan. De az nem ez. Nem most kérdőzsélni. Ez még klubi. Na jó, hát nekem vélemény, hát Vegyem a tudomba. vegyed. De. Még 9 éve ismerjük egymást, ez a 9. év. Edembe. És Hát, örülök, hogy megismerhettelek. Eleinte nagyon csendes kis jó kislánynak tudja, de hát nem vagy az. Örülök, hogy most is egy osztályban vagyunk, és hogy és igen, röviden ennyi. Kedvenc tantárgy pedig a magyar. Következő kérdés. Riss Levente kér véleményt, és ki a kedvenc tanárotok? De. Kezdjél. Vélemény így, itt élve, amennyit láttalak. Most jó fej, rendes, néha hülye, Csóró, mit csinálsz? és kedvenc tanár? Igen. Hát az Oszti. Mármint Orbán, nem őket. Vélemény, hát nem olyan régóta ismerjük egymást. Az utóbbi időben sokat beszélgettünk. Jól van, na. Örülök, hogy megismertelek. Még egyszer köszönöm a számot a Suli Rádióba. Kedvenc tanár pedig, bár nem tanít, igen, őt imádom amúgy, kedvencem, amúgy Fülöp tanár. Nagyon szeretjük egymást. Komolyság. Szűz Szabina is kér véleményt. Királypattárs, nő. Okos. Román nem az erősséged. Ne tényeket mondj! Vélemény, aranyos, jó fej, őszinte. Kb. Ennyi. Nagyon kis csendesnek tűntél az elején. Tűntél. Ja. Nálunk ki nem mutatkozott meg. Hát nagyon örülök, hogy megismerhettelek, és hogy egy osztályba kerültünk. Nagyon aranyos lány vagy. Őszinte. Szép. És aranyos. Azt mondtam már. Igen, azt nem mondtad. Na jó. Következő? Neked csak, Jessie, mi a véleményed rólam? Szeretsz, mikor alszol nálam? Miért nem beszélünk ott a videóban? Ez neked szól. Annyit, mint máskor, igen. Mi a véleményem rólad? Hát, mivel nem akarok holnap reggelig itt ülni, ezért rövidre fogom. Ugye rólad is kialakult egy másik véleményem, még nem ismertelek meg, még csak hallottam rólad, csak a nevedet hallottam, stb. De nagyon aranyos, megértő, jó fej, segítőkész lány vagy.
nagyon szeretlek, mikor azt mondja, nem tudom, majd egyeztetünk, miért nem beszélünk az ügyben. Hát talán azért, mert szerintem te is nagyon elfoglalt vagy, meg én is, és hát de remélem változik. Cselényi Rudi, ha már te is Kinga, akkor rólam is egy vélemény szép hosszan kezdjél. De kezded, nem csak fontosak. Nos, vélemény a profilképed alakján egy sötét alak. Jó, én most vagyok. Jó, majd én folytatom. Hát, Rudi, elég régóta ismerjük egymást. Fogalmam nincs, mikor ismertük meg egymást. És hogy. De tudom, hogy elég rég. Jó fej, segítőkész. Bármiben segített. Persze, amiben tudsz. Szeretni való. És tényleg egy nagyon-nagyon jó barát. Nagyon szépen összeválogatod a szavaidat. Hát nem ismerlek annyira, sőt nem is ismerlek, bocs. Így amennyit hallottam rólad most Kingától, hát nem tudom mondani. Következő. Háger Norvés kérjében. Gondolom, azt se ismerem. Azt se ismerem, de... Jánkus. Jánkus. Pontosan Jánkus. Vajon fel? Nem kell kínálnom. Na, igen. Szóval. Hát te is utódom vagy tulajdonképp. A Jánkuba örülök, hogy még vannak normális fiúk. Nagyon kis belevaló aranyos srác vagy. Örülök, hogy megismertelek, hogy így jobban kibontakoztál. Kérem, ne nézd. Jó. Stankovics séta. Azt hiszem már találkoztunk, bár ebben nem vagyok biztos, szóval nem tudok véleményem. Én azt nem hallottam róla, de nem biztos. Röviden. Jéne Levente Kinga, hogy vagy remekül vagyok, köszönöm, nagyon-nagyon szépen. Mindegy. Következő, Ris Levente. Jön már a videó? Hát jön. Most készül. Döcög. Neked szól? 1+1. Szerintem 11, De? Én azt mondom 2. Mindegy. Oliver, a családnevedet nem tudom kiejteni. Sajnálom. Tilicki. Oké. Mennyi az a hány darab Pugyos megyes tárkony főzelék? Kutya. Kecske. Varga Viki, hány éves korodig nézted Gagyival, amikor még mindig nézed? Én még mindig nézem. Na jó. Akkor nem vagyok egyedül, jó? Utána... Semmi. Szabó Misi Kristóf kapott az apja találban véletni számozsákot. Piff-paff-puffot gyakoroljon. Elég csúnya dolog, hogy így csóró gyereket így mindenki szivatja. Akkor mi van, ha szalmazsákon gyakorolt? Na most várjon egészségére, attól még egy csomó aranyérmet vitt haza, vagy kupát, meg mit tudom én miket. Szóval kérlek szépen, hagyjátok békén. Kristóf. Kristóf. Jó. Folyt. Minden kérdés benne lesz a legértelmesebbet is, igen. Én válaszoltam meg, és fel is olvastam kecsesen, jó? Bálint Ármin kért véleményt, és miért szeretik az emberek a tujját. Kezdheted. Kezdjed. Nem kezdheted. De én is. Na, 9,5 percet. Na jó. Akkor kezdeném. Hát Ármin nem is tudom, mit mondja. Hát jó fej, kis pervers, meg minden, meg dolgok. Nagyon szuspekt. Gyönyörű szép szemeid vannak, az gátlan tény. Bár lehetnének szebbek is. Jó
tudom, köcsög vagyok, nem kell mondani. Azt hiszem az utóbbi időben kezdtelek jobban megismerni, bár nem biztos. Jó, persze mondtam. Azt mondom. Hülye. Azt mondom. Ez a hülye. Idegesítő pattás. Infókon. Csak infókon. Vagy dolgok. Meg a választom a következő kérdésedre, amit tudom, hogy ez, hogy... Miért szeretsz az embert? Olyan. Miért? Hát, miért ne? Most mi? Na hát. Nem ismerek annyira. Örülök, hogy így heti 4 óra. 4, meg 2 angol is. Plusz a vallás. Együtt töltünk. Persze Petra mindig köztünk van. Én szemtelen. Sajom voltál, de elszakítottam veled. Szégyeld magad. Ő volt a... Jó? Tudom. Na, akkor meg... Neki mondtam. Jó. Gyönyörű szemeid vannak. Már nem a holmatva. Egyszer. Majd kiszerem őket. Segítek. Majd Petrával osztozunk rajta. Tudom, hogy reggelente fél órát szoktál... Mi az, hogy eltűntem? Szóval tudom, hogy reggelente fél órát szoktál készülődni. Hajzs elé meg minden. Mondtam már, hogy aranyos? Nem tudom, nem mindegy. És miért szeretik az emberek a tujákat? Mert süti cuki. Kérdés. Mi? Basszus, mindenki... Várdes révei ki a tekla. Fú, elfáradtam egy kicsit. Basszus, mindenki véleményt kér, akkor én is nem menj már el? Ja, meg még egy kérdés, mikor megyünk Narniába, és még egy, mégsem. Hú, de csúnyán néz rám a macskát. Na kezdjed. Látod, hogy kitából lesz a nap. Ó, de nem menj már. Tudom, amikor átvált zöldre, nem tök meg egy. Nem menj már. Nem mozzabálok nekem. Jó, ráhozta a szívba. Na, kezdjed már. Teklát kell, ugye? Hát Tekla, meg volt a véleményem, amikor először meglátod a fiákba, tedd már be azt. Mi? Amely áfram magam. Ja. Kezd popcorn cicom. Nem. Na, szóval. Na, de nem menj már el. A véleményem meg volt rólad a Jankuban. Az Erikes cuccot kihagyom a Jánkusból. Totálisan megváltozott a véleményem azóta rólad. Hát először is nem gondoltam volna, hogy ennyire kis állat vagy. Ilyen kis cuki gyerekben, hogy lehet egy ekkora nagy állat? Igen, oké. Beszél. Hát szép vagy, az biztos, és nem vagy kövér. Nagyanyámat láttad, nagyanyám? Na, ő kövér, nem te. Hát neked is szép szemeid vannak, és enyémből nem szebb, mert nekem a szerénységem a legfeltettebb kincsem. És kívánni keresem, de mit csináljuk? Igen, ez olyan ide. Szomorú. Na jó. Hát nagyon örülök, hogy egy osztályba kerültünk, és hogy jobban megismerhettelek, és kb. Ennyi. És szép hangod van. Ezt én akartam mondani. Szóval Tekla, mi 9 éve ismerjük egymást, de leginkább 8. második fél évében kezdtünk el így nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jóba lenni. Örülök, hogy barátnőmnek nevezhetlek, örülök, hogy megismertelek, örülök, hogy sok rossz dolgon estünk keresztül együtt. Jó. Remélem még legalább 100 évig barátnők leszünk. Csak 200 nap. Jó? És mikor megyünk Narniába? Petra van szekrényed. Van! Akár most ott is. Van, ott, vele, ott. Szóval akár most is. Ja.
Amióta beszéltél a tojákról, azóta vettél már saját toját? És ha kell toját, csak szólj nekem. Ja, igen, szóltál Rajmi, kérdezte, hogy vettem már toját. Nem vettem, de már lebeszéltem vele, és tavasszal kapok tőle egy toját. Már mit mondtam? Aha. Neki mondtam küldj el valiba. Nekem az, hogy te muszáj! És Na rá jó. fogom nevezni azt. Miért tartom? Csinálom, most kell. Ne akar megtudni, mert már rájön az üzenés. Jó, köszönjük szépen a kérdéseket. Ennyi van csak. Igen. Szégyétek magatokat, azokat nem kérdezik. Nem tetszettek a kérdést. Beszél is, ez jó. Jó. Szóval köszönjük szépen a kérdéseket. A szar minőség az képíró Dorottya hibája, mert nem jött el. És nagyon sajnáljuk, hogy nem tudott itt lenni velünk. És ennyi.